Kellemes napot kívánok mindenkinek! Ez itt az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, ahol a csillagászati ősz és a hidegebb idő beköszöntével mi is megkezdjük a csatorna őszi-téli városépítését. Az Andrew City Life-on most másodjára fordul elő, hogy City Skylines 2 helyett City Skylines 1 tartalmat láthattok, de a jövőben tervezem, hogy a városépítős videók vegyesen jelenjenek meg. Hiszen úgy tűnik, hogy egyelőre mindkét játék párhuzamosan fejlődik. Emellett többször láthattok majd olyan problémafókuszú videókat, amelyek a városépítés egy-egy szegmensét fogják bemutatni. Ma az új szezon kezdetével új City Skylines 1-es várost építünk, így be tudom nektek mutatni az új DLC-vel érkezett térképeket, valamint a Shops of Shibuya modern japán stílusú épületeit. Már is kezdünk! Lássunk neki akkor a hétfői városépítésnek. Ebben a csomagban kaptuk a Shops of Shibuya DLC-t, amely modern japán stílusú épületeket tartalmaz. Ez ami legalább ennyire érdekes, hogy 10 új térképet is kaptunk, és ezek igen változatosak, így most csak végig pörgetek rajta, tehát van nekünk itt sivatagi térképünk, van nekünk itt normál, zöld térképünk, van olyan, ami folyókkal szegélyezett, van természetesen sziget térkép, van hegyes dombos, és ezek közül, ami engem megihletett, az utolsó térkép volt, így első körben, ez a Victory Harbor. Mindjárt meg fogom mutatni azt is, hogy miért, de szerintem már látszik, hogy nagyon jó kialakítása van, és hogyha nagy térképet megmutatom nektek, akkor mindjárt látni fogjátok, hogy mit értek ez alatt, hogy jó kialakítás. Minden kapcsolat megtalálható, és minden nyersanyag is megtalálható, vízből itt kevesebb van. És természetesen ne feledkezzünk el arról sem, hogy ezzel az egyébként külön megvásárolható térkép csomaggal együtt 10 darab új intersection-t, vagyis autópálya csomópontot is kaphattunk. Most akkor kezdjünk is bele. Az első dolog, ami engem rögtön megihletett ezen a térképen, hogy van egy ilyen nagyon helyes kis parkos, kastélyos rész, amit egészen biztos, hogy majd úgy tervezek kialakítani, hogy nem építek köré házakat, hanem majd körülötte is valamilyen park lesz. A másik dolog, ami szintén nagyon jól néz ki, ez a magas vezetésű vasút, és ezt meg is fogom hagyni így, ahogyan van, csak maximum majd kibővítem 2-3 stb. Vágányra. És a harmadik dolog pedig, hogy nagyon jó organikusan lehet építkezni ezen a terepen, és ez az, ami miatt gyakorlatilag azonnal beleszerettem ebbe a térképbe. A név is tetszik, úgyhogy nyugodtan lehetünk mi Victory Harbor, vagyis Victoria kikötő. Úgyhogy ezt rögtön el is nevezzük, és akkor kezdjük el az építkezést. Ugye, ahogyan a City Skylines 2-ben, ugye a City Skylines 1-ben is nagyon fontos, hogy mit hová építünk, hogyan fogjuk berendezni a terepet, és ez általában mindig akkor a legnehezebb, amikor kezdünk egy új város. Most itt azért vezet bennünket egy kicsit a játék. Tehát az biztos, hogy ide rögtön majd a lakóterületeket, azokat föl lehet húzni, a lakózónákat. Kezdjük akkor rögtön az útépítéssel. Figyelembe kell azt vennünk, hogy a CS1-ben nincsen annyi pénzünk, mint a CS2-ben, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy mindenképpen mérsékelten szabad csak utakat építenünk. Rögtön az elején tetszik nekem, hogy tudunk organikusan utakat húzni. Tulajdonképpen itt, ahol van ez a világos rész, itt lesz a határ, és akkor az, hogy ide kapcsoljuk, az nagyon rondán néz neki, meg forgalmi dugókat is okozna, azt majd valahogyan máshogyan fogjuk megoldani,
azt fogom csinálni, így első körben, hogy ide beépítek egy hidat, és akkor majd itt tud tovább elmenni az út. Itt akár majd a zónákat ki is lehet lőni, vagy akár még ide is be lehet majd építeni házakat, mert egészen jól tud majd ez itt kinézni. Ez egyszer. A másik, a második kereszteződés, azt mondjuk ide tudjuk beépíteni, még nyugodtan pauzálódhatva maradhat a játék, így szép magyarsággal megfogalmazva, mert egyelőre nekünk még csak a pénzünk fog menni, nem a pénzünk fog jönni. Ez lesz a váza az egésznek, ide lehet, hogy éppen majd kamersálokat fogok tervezni, de az is lehet, hogy valami teljesen mást. Hogy egy kicsit változatos legyen, ezt a utat használom, de akár használhatnám a Bridges and Pierce-nek az útjait is, mert hogy ezt nem csak hídra lehet használni, hanem tudod úgy is alkalmazni, hogy utakat rajzolsz vele. És így akkor mindjárt változatosabb. A City Skylines 1-ben ugye nincsenek allék, mint a CS2-ben, és pontosan ezért jó, hogyha van egy kis változatosság. Következő, szélerőmű vagy szénerőmű, a játék kezdetén ez a két variáció van, most nagy szerencsénk van, mert tudunk szélerőművet is építeni, Victory Harborban iszonyatosan erős a szél, úgyhogy ezeket majd itt mind tele lehet telepíteni szélmalmokkal. Az áramellátás ezzel megoldott, csak még le kell húzni ezt idáig. Majd itt kezdünk el építkezni, és aztán meglátjuk, hova tudunk fejlődni. A következő víztorony, vízpumpa. A CS1-ben a víztornyok fenntartása valamivel kevesebb, mint a CS2-ben. Próbáljuk mondjuk meg ezt ide lerakni, hogy ne kelljen túlságosan sok vízvezetéket építeni, és akkor egy alapnak már ez is megvan. Jöhetnek az első beköltözők. Pörgessük is föl szerintem. Érjük el minél gyorsabban az első mérföldkövet, ami majd a 400-at fogja jelenteni. Hú, de elszoktam már ettől a játéktól, nem baj, akkor ide leteszünk egy víztornyot. Így per túl, rögtön az elején. Aztán reméljük a legjobbakat. Víztorony, ide pedig ki lehet alakítani majd egy ilyen kis belvárosi parkot, hogy mégiscsak lélegezni tudjon az a város. Ide jöhetnek az első kamersálok. Kamersát általában főút mentén szoktunk építeni, de az se baj, ha itt a közelben lesz ez. Hogyha CS2-ben lennénk, akkor rögtön ezt tehetnénk sétáló utcává is. Mindig mondani fogom majd a különböző párhuzamokat, illetve különbözőségeket, nem azért, mert hogy a kettő közül bármelyik is jobb lenne, vagy bármelyiket is jobban szeretném, hanem azért, hogy ti is lássátok, hogy van az egyik játékban, illetve hogy van a másik játékban. Ipari üzemek következnek. Az ipari üzemek általában ilyen autópálya mellett teljesen jól mutatnak. Most mivel pont itt van ez a zóna meghúzva, ezért ide simán be lehet építeni az ipart is. Ne túlságosan közel építkezzünk a főúthoz, mert az nem néz ki nagyon jól. Még ez is a határeset kategória, tehát inkább azt mondanám, hogy vagy itt, vagy inkább itt építkezünk. Ide természetesen rendes nagy utak kellenek, és ez most nyugodtan mehet, hogy egészen a zóna széléig elhúzom az utat. És amit egyébként elfelejtettem, de egyébként tök hasznos dolog, és tök költségcsökkentő, hogy lehet ilyen kis földutakat is építeni, és akkor nem terhelik a költségvetést annyira, mert az útépítés az tényleg egy mumus a játékban. Lehet látni, hogy már csak 20 000 pénzem van. Ez egy nagyon jó kis kiegyensúlyozott város lesz, feltéve, hogy túléljük az első pénzügyi sokkot.
Nem kötelező, de elegánsabban néz ki, hogyha közvetlenül az utak alatt építed a vízvezetéket. CS1-ben sokkal hamarabb tudsz pozitívba kerülni a költségvetéssel, mint a CS2-ben. Úgy tűnik, mindjárt átfordulunk pozitívba. Ide még beépítenék egy kicsi kis utat. Ezt meg a későbbiekben majd föl lehet fejleszteni. Építkezzünk akkor tovább, most már a 2-es szinten. Rögtön megjelennek az igények, általános iskola. Az általános iskolából most nekem nagyon szimpi ez a Countryside iskola, már csak azért is, mert hogy jóval kevesebb a fenntartása és a költsége is. Azt hiszem, hogy ez az eddigi legolcsóbb suli. Ide nem fog elférni, meg amúgy is azt mondtuk, hogy ide inkább ne, viszont ide teljesen jól fog mutatni. Próbáljuk meg elkezdeni átalakítani magát a várost is majd Countryside-á. Ezt majd úgy fogom csinálni, hogy ne hirtelen sok legyen, hogy fokozatosan terjesztem ki majd a kerületet, és úgy lehet majd átalakítani, átformálni Countryside zónává. Szemét problémák, jellemzően a szeméttelepet a Industrial mellé szoktam lerakni, ott nem zavar senkit, jöhet még Industrial és még szélerőmű is. Ezt az alapkámmersát, amint elérjük a 800-as szintet, abban a pillanatban fogom átalakítani. Most valószínűleg, hogy ebben a városban inkább sok kisebb kerület lesz, mint hogy egy nagyobbat építsek. Mert szeretném minél differenciáltabban megtervezni az egészet. Hát ez itt nem a legszerencsésebb. Igazából, ha CS2-ben lennénk, akkor építenék ide egy körforgalmat. De most nem ott vagyunk, úgyhogy ennek hiányában marad ez a fajta építkezés. Nézzük meg egyelőre, hogy itt ezzel a résszel mit tudunk kezdeni, viszont a vizet nem ártana ide vezetni. Ja, meg még az áramot sem. Ezt annyira utálom, ezt a vezetéket, olyan ronda. Nem baj, majd valahogyan ezt megpróbáljuk így beépíteni. És most már egyébként nagyon sok iskolatípus van, nagyon sok klinikatípus, tehát minden alkalommal csak egyet raktak hozzá, de az az egy is olyan volt, hogy most már ez tulajdonképpen többszörös hatást fejt ki, mert most már nagyon sokféle módon lehet építkezni a játékban. És ez az, amiért van értelme ezt továbbra is fejleszteni. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul, közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Viszont különösen az első részénél a városépítésnek, vagyis a városépítés korai szakaszában azért érzékelem, hogy ez már mennyivel egy korábbi verzió, mondjuk így, mint a City Skylines 2. Tehát például most nagyon hiányoznának a sorházak, a medium residentálok, és így tovább. A City Skylines 2-vel kapcsolatosan egyébként gyanítható, hogy még a héten híreket fogunk kapni, és ahogyan én levettem egy ilyen hivatalos, paradoxos kommentből, most már a biciklik is be fognak kerülni a játékba. Itt a Worthy Village, akkor ez nagyon jó, mert tudok kerületeket rajzolni. A lehető legkisebb kerületet fogom megrajzolni, és akkor ide meg is mutatom az új Shops of the Shibuya
épületeket, nagyon jó kis japán épületek fognak fölépülni. És akkor ez lesz itten a Tokyo Square. Persze a nagyon jó, az túlzás, azért ezek nagyon modernek, tehát kinek mi az ízlése, szépek ezek az épületek, ez látszik, de tényleg nagyon modernek és nagyon fehérek, tehát akkor ez azt jelenti, hogy ezt majd valami színpompásabb épületekkel kell ellensúlyozni. Ezek az alapépületek mondjuk eléggé színpompásak, és akkor azt akartam mutatni, hogy ne menjen teljesen gajra a városotok. Ugye az a baj, hogy többfajta stílus nem lehet itt beállítani, tehát itt kell ezt így meghúzni, és megnézzük, hogy mi az, ami ide elfér. Van ez a countryside. Próbáljuk meg első körben a countryside-ot. Itt ezt a nagyon pici részt, ezt átváltoztatom countryside-á, és hogyha ez beválik és tetszik, akkor majd fokozatosan lehet az egészet kiterjeszteni. Közben mutatom, hogy így néznek ki akkor ezek a japán épületek, így alapszinten inkább az egyszerűség és a célszerűség jellemzi őket. Ha elérjük az 1200-as populációt, akkor majd lehet köréjük utat húzni, bár lehet, hogy pont ki fogja nyírni az alapjukat, de meglátjuk, akkor majd egy kicsit máshogyan tervezzük a többit. Vagy esetleg csak fákat, virágokat ültetek be, az is működhet. Itt van ez a countryside-os építkezés, hát én azt látom, hogy ez inkább csak komorabbá tenné az egészet, úgyhogy akkor most ne ezzel kísérletezzünk, hanem jöjjön valami olyan, ami tényleg színpompás, jöjjön ez a European Suburbia, vagyis a európai típusú külváros. Ezek már elegendően színesek lesznek, szerintem ahhoz, hogy ellensúlyozni tudják ezt a sok fehérséget. Ide lehetne a többit betolni, és mondtam, hogy most nagyon apró kerületekkel fogunk dolgozni, ide pedig jöhet a sima shopping center, és ha már itt volt Tokyo Square, akkor most arra gondoltam, hogy akkor legyen ez a Victory Harbor, ez olyan, hogy a világnak a városairól, nem csak fővárosairól, hiszen New York például nem főváros, még egyébként New York államnak sem New York a fővárosa, hanem a kis porfészek Albany a fővárosa, hogy akkor próbáljunk meg mondjuk ide, ami nem annyira üt el ettől a dologtól, próbáljunk meg ide shopping malls-t. És akkor ez a Pleasant Park pedig így, ahogyan eszembe jut, akkor ez lesz a Berlin Park. Itt is építsük át akkor a történetet, kezdjük kicsibe, és akkor majd kiterjesztjük az egészet. Mill Hills, keressek egy jó kis iparváros, mondjuk Linz az eléggé iparváros, úgyhogy akkor a Linz Yard lesz ez, és lőjük be akkor ezt az Industrial Evolution-t. Ez a tartalom szerintem arra is nagyon jó, hogy most gyakorlatilag minden új DLC-t, Content Creator Pack-et meg tudok nektek mutatni, mert az összes megvan. Ez az Industrial Evolution a gyáripar történetének 3 nagy korszakát dolgozza föl. Ha szeretnénk, hogy így maradjon, és most szeretnénk, hogy így maradjon, mert a 2-es szinten már át fog alakulni egy modernebbre, a 3-as szinten pedig már egészen napjainknak megfelelő épületek fognak épülni, akkor lőjük be a historical buildinget, és hogyha ezt tesszük, akkor nem fognak tovább fejlődni, vagyis meg fogják kapni a 2-es szintet, de nem fog máshogyan kinézni, hanem marad ez a jó kis ódon füstös kinézet. Hát ez itt nekem nagyon egyforma, ez itt nekem nem tetszik, úgyhogy itt újra tervezés fog következni. Próbáljuk meg azt, hogy
egyelőre, csak így, de egy kicsit jobban közelítjük az egészet a főúthoz. Igen, mert így már 3x3-asak fognak létrejönni, és ezek már sokkal szebb épületek, mint amiket az előbb le kellett rombolni. Most itt simán zónásan építkezek, természetesen ezeket le lehetne rakni egyenként is. Így már a shopping mallnak a kicsit színpompásabb építészeti stílusával föl lehet oldani ezt a rengeteg fehér épületet, megjegyezve, hogy egyébként ez a Tokyo Square akkor néz ki jó, hogyha rácsszerkezetűen sikerül lerakni, majd remélhetőleg arra is fogok tudni példát mutatni, csak ez éppen, hogy nem egy olyan város, ahol a rácsszerkezetű építkezés érvényesülne. És azon gondolkozom, hogy még hova lehetne Kammersát berakni. Hát ahol nem néz ki nagyon rondán, az talán itt egy ilyen vékony csíkban, sávban. Megvan az 1200 lakos, innentől kezdve tudunk gyalogutakat húzni, tegyük is ezt meg. Kilőjük a snapet. Hát próbálom én nagyon finoman elvezetni. Ez pont sikerült is itt. Illetve itt is. Jó, már is jobban néz ki ez a zóna. Ide nem tudok gyalogutakat tenni, de semmi probléma nincsen ezzel, mert ide viszont be tudok fásítani. Amennyire engedi. Ennyire fogja engedni, mert hogy így vannak meghúzva ezek a zónák, amit esetleg meg lehet csinálni, hogy itt ezzel a nagyon vékony úttal megpróbálni. Ez egy pici rombolással fog járni, sorry, de ezt lehet. És akkor, ha már így belejöttünk, akkor bum, még ott van neked a beosztásod. És hát ide pedig, akkor lehet, hogy valami harmadik típusú light kammersát terveznék. Mondjuk akkor legyen ez az organikus, környezetbarát kammersál. És akkor így azért lehet egy nagyobb változatosságot adni a történetnek. Most már lehet special industry-t csinálni. Itt lehet egy farmterületet létrehozni, és elég nagy az a farmterület, úgyhogy hadd szóljon. Ezt először is kibővítjük, szerintem nem is lesz elég a sima, hanem így szépen rögtön gyengéd leszek, mint egy légkalapács, de akkor már használjuk ezt a profit megoldást. Itt kiütöm ennek a lábát, illetve arrébb rakom. Ha most azt mondom, hogy nagyon figyelembe veszem a természeti adottságokat, akkor akár mehetne ez úgy is, hogy itt ez az egész egy hatalmas nagy farmterület. Ilyet még soha nem csináltam, de nekem ez most tetszik, hogy akkor ne finomkodjunk a dologgal, hanem húzzuk meg, és akkor ez az egész egy hatalmas nagy farmterület lesz, kb. Mint egy élés kamra, mint egy élés tára lesz Victory Harbornak, úgyhogy rögtön el is nevezzük Victory Granary-nek. Ugye Granary a magtár. Ekkora brutál nagy farmterületet még én soha nem építettem, de most arra gondoltam, hogy ha már ez itt van, akkor ne építkezzünk már rá, mert mindig rá szoktam építkezni, és az olyan csúnyán néz ki. Illetve arra is gondoltam, amit már egyébként többször mutattam nektek, hogy a gyáripari zónákra rá lehet húzni másik zónát,
Ezt a másik zónát is el tudjuk ugyanúgy nevezni. Ctrl-C, Ctrl-V. És ezt be lehet itt állítani úgy, hogy ide sima gyáripari farming industry épüljön. És akkor így rögtön lehet neki egy ilyen változatosságot adni. Ezek a gyümölcsfák jól néznek ki, 3 közül lehet választani, az alma, a narancs és a körte. Ezeket a fákat alapból nem tudnád lerakni, de hogyha itt rákeresel, mondjuk, hogy orange, ezt ugye a Find It moddal, illetve a Plop the Growable moddal tudod megtenni, akkor innentől kezdve akár narancsfákat is letehetsz. Már is mutatom, hogy mondjuk itt be tudjuk szegélyezni az egészet narancsfákkal. Vagy mondjuk, hogyha az jobban illik ehhez a részhez, akkor körtefákkal. Itt meg még akkor tudunk almafát is csinálni. Kicsit vidékies lesz a hangulata, de szerintem eléggé jól néz ki. Illetve a Shops of Shibuya ajánl nekünk 2 parkot, az egyik ez a Kozawa Park, a másik pedig a Queen of Hearts Park. Nézzük meg először ezt a Queen of Hearts-ot, majd utána pedig a Kozawát is. Mutatom, hogy néz ki a Kozawa. Ez nagyon jó egyébként, ilyen kis leülős, földbe vájt parkocska. E köré nyugodtan be lehet telepíteni a fákat. Ez az Africans miniatűrrel jött ez a fa. Mindet szeretek elmondani nektek, hogy melyik DLC-vel, illetve melyik Content Creator Pack-kel tudjátok megszerezni, ezek mind ilyen Africans miniatűrszösök, hogy ha valamelyik megtetszik, akkor tudjátok, hogy melyik DLC-t kell megvenni. Talán ez már itt egy kicsit bombasztikus, de szerintem azért elmegy ebbe. Fú, ez nagyon tetszik ez a park, gyerekek. Ma birtokba is vették egyébként a Kozawát, és ez meg a másik, és ez is baromi jó. Ez ilyen kis sétány és a parknak a keveréke. De jól néz ki. Abszolút megállja a helyét. Igen, hát ezek a rejtett gyöngyszemek a különböző DLC-kben, amikre azt mondod, hogy jaj, hát ilyen Tokió épületek, azért nem biztos, hogy megvenném, mert ezek mondjuk kicsit ridegebbek, de lehet, hogy megveszed a parkok miatt, mert azok viszont nagyon jól néznek ki. Azt látom, hogy nincsen elég emberünk, aki elegendően műveltlene, persze, mert most már high school is kéne. Na nézzük ezt a high school-t, miért építsünk. Nekem, ami egyébként tetszik, ez az Institute of Creative Arts, ez úgy meg fogja boostolni a bevételeket, illetve a lakosságnak a műveltségét is, mint a fene. Úgyhogy azt tudom nektek mondani, hogy 2025-ben, ami a CS-nek a verseny előnyét adhatja, illetve meghosszabbíthatja még ennek a játéknak az élettartamát, az az, hogy nagyon sokfajta stílust lehet egymás mellett használni. Nyilván persze meg kell nézni, hogy melyek azok a stílusok, amelyek mondjuk összeillenek, de alapvetően mondjuk azt, hogy nem lehet nagyon mellé lőni. De alapvetően ezt ki lehet azért tapasztalni. Inkább ezt mondanám, hogy ki lehet tapasztalni, mert mellé lőni mindennel lehet. Szoktam mondani, a marhapörköltek sem keverjük össze a sóskával. Megpróbálok ide még behúzni némi utat. Csak azt úgy kéne, hogy mind a két oldalon zónázok. Ez így nem is néz ki annyira rosszul, annak ellenére, hogy nyilván jóval kevesebb a lehetőségünk a CS1-ben
az útkapcsolatok normális megépítésére, sikerült elérni a következő szintet, ami azt jelenti, hogy mostantól kezdve a busz, a villamos is elérhetővé válik, az újrahasznosító központ, illetve akár ha akarnánk, még nem fogunk akarni, de már repülőteret is tervezhetnénk, nem is beszélve a postaszolgáltatásokról, egy postahivatalt viszont le lehet rakni, mondjuk akár ide. Most már ez maradhat az alapstílus, bár gondolkodtam rajta, hogy esetleg valamilyen más sztájt válasszak, de végül szerintem jól néz ki ez annyira, hogy maradhat. Azon gondolkozom, hogy ide nem mennének az emberkék, közben sikerült a második szintű farmot elérni, de hogyha majd valamilyen turista látványosságot építek ide, akkor ide is jönnének. Na ez majd még kiderül. Itt megnézzük, hogy mivé lehet alakítani ezeket. CS1-nek ugye az a nagy problémája, hogy nem lehet azon változtatni, hogy milyen sűrűn jelenjenek meg ezek a fák, tehát csak a legsűrűbb beépítést tudja, de például a virág esetében ez teljesen jól fog itt kinézni, még a legsűrűbb beépítés is, és akkor ide lehet a többi fát telepíteni, vegyesen természetesen. Minél vegyesebb a kép, annál sokszínűbb hatást nyújt. Némi idő, amíg végigérünk. Jó, ez is megvan, és ez is meg lesz. A temető az mehet egy picikét kijebb a városból, itt nem fog elférni, lehet, hogy most akkor kedvezünk a Countryside barátainknak. Most viszont nézzük meg, hogy milyen új területet tudunk kisajátítani. Én mindenképpen azt mondom, hogy a városnak a belvárosi része az majd valahol itt lesz, úgyhogy húzzuk ezt be. Itt is jelentős farm terület van, de hát mindenhova nem tudok farmot építeni, ahova a játék engedné. 61%-os a beépíthetőség. Ide meghúzom az utat, tuti, hogy majd nagyobb út kell ide. Ez teljesen jó lesz így is. Megnézzük a domborzati viszonyokat, itt megint egy jelentősebb farm terület van, ezzel már olyan nagyon nem akarok foglalkozni. Itt ez teljesen sík, ez a terep, ez így okés. Akkor viszont ez azt jelenti, hogy húzhatom, amerre szeretném. A-ból B-be hogyan akarok és hova eljutni. Itt valószínű, hogy itt lesz a kikötő. Az pedig azt jelenti, hogy itt egy picikét lejjebb fogom ezt vinni, és így mehet ez a dolog. Ez így rendben is van, és akkor ide lehet az új negyedet kialakítani. Ami azért vicces egyébként, mert most rezidentára semmilyen igény nem mutatkozik. Viszont Kammersárra meg igen. Akkor az azt jelenti, hogy ki kéne alakítani egy ilyen kis bevásárlóközpont részt. Mondjuk akár ez ide is mehetne. És akkor végre meg tudom azt mutatni, hogy hogyan néznek ki ezek a japán épületek, hogyha rendesen, rácszerkezetűen, vagy nagyjából rácszerkezetűen tudjuk ezeket lepakolászni. Kellene nekem ide egy központi épület, ami meghatározza az egészet. Van itt Medium Grocery Store, Open Air Mail, hát ezzel azért nagyon kiköltekeznénk, illetve van ez a Shopping Plaza, jó? Ez a Shopping Plaza, ez még az elfogadható kompromisszum, ezt ide lerakjuk. Innét indítunk.
bekötjük, természetesen, megépítjük mögé az utat, nem egy nagy történet, és akkor ide is a Shops of the Shibuyát fogom fölépíteni, és akkor itt pedig egy-két fával tudjuk színesíteni a dolgot, és akkor azt mondtuk, hogy az új lakórész az majd valahol itt lesz. És ez már mehet saktáblaszerűen. 920x2 az 1840. Jó, egyelőre itt megfogom és ráborítom ezt a dolgot, és megnézzük, hogy milyen típusú házak közül lehet választani. Itt van Residential Specialization-nél a Self-Sufficient Buildings. Most sikerült sokat fejlődnünk, és szemmel láthatóan ez a fajta építkezés, ez ami a Green Cities-zel elérhető, ezek az épületek, ezek nem is néznek ki rosszul. Eljött az ideje a klinika építésének is, és most már szerintem nem kicsi, hanem nagyobb klinikát építenék. Ez a 40-es kapacitás, ez nagyon kevés lesz. Most már lehet egy rendes medical klinikát lerakni. Ide. Valószínűleg, hogy még ezt a másik részét is ki lehet sajátítani a countryside épületeknek. Itt jobban is ki lehetett volna használni ezt a temetőt, de az azért nem probléma. Rájöttem, tehát a jobban kihasználni azt úgy értem, hogy ide akár 2 temetőt is be lehetett volna építeni, de nem baj, akkor ide köré megépítjük ezeket a kámmersálokat, és akkor ide jöhetnek hosszú tömött sorokban. Még több industriál kell nektek, jó gyerekek. Pedig elvileg nem is nagyon bután. Nézzük csak. High School rendben van, de az Elementary School az nincsen. Abból már még egy kéne. Például itt van ez a koreai, bitang nagy méretű iskola. Kedvezzünk egy kicsit a mában. Kaptok ide egy jó nagy sulit. 1500-zal tudtuk megnövelni a kapacitást. Meg nem mellesleg a bevételünket is. Akkor kénytelen leszek egy szélerőművet építeni, de akkor már az Advanced menjen. Mert akkor az kevésbé fogja szennyezni a környezetet, mint a normál. Idén afrikai épületeknek kell fölépülni, már el is kezdtek fölépülni. Alapvetően ez úgy van egyébként, hogy ha a zónának adsz tulajdonságot, az felül tudja írni a kerület tulajdonságát. Igen, nagyon kis helyes afrikai épületek jöttek ide. Ide viszont nem biztos, hogy ezt építeném, hanem inkább majd ezt itt folytatjuk, és ide inkább beépítek egy parkot, mert az viszont látom, hogy kelleni fog nekik. Akár 2 ilyen is mehet rögtön. Az egyik kedvenc parkom. Ez a Japanese Garden. És még 200 lakos, és építhetjük a trollibuszt. Lehet, hogy akkor itt ezt a Melbourne Beach-et folytatom. És akkor ez lényegében a lehető legegyszerűbb szerkezettel valósul meg. Igazából Melbourne, de ha afrikai az épület stílus, akkor lehet, hogy át kéne nevezni Nairobi Beach-é. Ha már van Nairobi Disco, akkor miért ne lehetne Nairobi Beach is. És ezzel már el fogjuk tudni írni a következő szintet.
Sikeresen teljesítettük a következő szintet, jöhet akkor a tömegközlekedés, pontosabban a trollibusz, mert azt ígértem. Pont ide még elfér. Bár nem fognak feltétlenül örülni neki, de kezdjük el akkor ezt így behúzni. Itt ezzel pont egy pici probléma van, de ha ezt arrébb tolom, akkor okés lesz. Azt kéne megpróbálni, hogy a lehető legtöbb helyet érintjük a városból. Itt a vége a zsinórnak. Most megkapjátok szépen a trollibuszotokat. Így ez mehet, még tovább, szépen bemegyünk a Kyoto plázába, és megpróbáljuk valahogy úgy megoldani ezt, hogy rendesen vissza legyen vezetve, és utána jön az izgalmas dolog, mert hogy ugye itt ezt kinyírnám. Azt tudom akkor csinálni, hogy itt mellette vezetem el az utat, megpróbálom valahogyan párhuzamosan ezt betolni, hát igen, hogy ne legyen nagyon hullámvasút, és akkor nem is kell kimenni a főútra, ez ebből a szempontból jó, hanem rögtön mehet így a dolog. Pedig akkor ezt meg tudom csinálni teljesen ilyenre, hogy a Kyoto pláza szebb legyen. Ezzel eddig meg vagyunk, és akkor most ami jönne az az, hogy errefele el kéne vezetni a dolgot. Szerintem nyugodtan mehet itt így mellette a trolli, itt föl is fognak tudni szállni. Az egyetlen probléma, hogy itt kéne megépíteni a kapcsolatot, itt meg ugye nem lehet, mert hogy túlságosan pici ez a hely. Viszont azt is kéne, hogy el kéne jutni a Countryside-ig, úgyhogy azt mondom, hogy itt úgyis föl tudnak majd szállni, tehát nyugodtan jöhetünk így is, és akkor itt megemelkedünk. From the Eastern capital, this is Harumi Nights FM. Gaze at a gazelle. Create a new line. De jó, hogy nem a CS2-ben vagyunk, mert most már harangoztak is volna ennek a vonalnak. Újra kéne építeni. Ez szerintem egyébként sokkal praktikusabb, mint ami a City Skylines 2-ben van. Ez a típusú építkezés. Közben is lehet korrigálni, ezt hozzák vissza CS2-be is, mert ez nagyon fontos lenne. A trollibusz mi nálunk piros, mondjuk ilyen piros, és megnézzük, hogy mennyien várnak rá. Szerintem egy közepes méretű trollit, hogyha alkalmazunk, jó lesz, és szeretem ezeket a modern trollikat. A mai rész zárásaképpen akkor gyertek, nézzük végig, mit sikerült alkotni.
Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelenzzétek, valamint, hogyha érdekel titeket a teljes vágatlan 2 óra 20 perces videó is, akkor az hamarosan a Patreon oldalán is meg fog jelenni. A Patreon oldal tervek szerint, bár kicsi csúszásban vagyunk, de október 10-e, 15-e környékén már el fog indulni, tehát ott akkor hozzáférhettek a teljes vágatlan 2 óra 20 perces videóhoz is. Ez volt tehát az őszi szezon első hétfői City Skylines-a, de figyeljétek az Andrew City Life-ot, hiszen a héten további izgalmas tartalmak várnak még benneteket. Mindenkinek kellemes napot kívánok! Sziasztok!